Na, ez is megvan, gyerekek, leszettük a tapétát, megyünk tovább mindjárt. Sziasztok, mi újság van? Üzenetetek jött, Hídvégi Balázs rakta föl a következő üzenetet. Robert Fico fog beszélni pár mondatot, magyarul van írva, hát érdemes lesz meghallgatni. Gyerekek, kurvára nem mindegy, hogy kik és hogyan irányítanak egy-egy országot, meg egy kontinenst, ugye, tudjátok, az Európai Uniót Ursula von Leyen féle bizottság vezeti, és ugye vele együtt az Európai Néppárt, aminek a vezetője Manfred Weber, ebben a néppártban van a Tisza párt vezetője is, és a teljes Tisza frakció. Máme tu nositeľa Európskeho rádu za zásluhy, pána Zelenského, ktorý nám naozaj teda výrazne pomáha. Vďaka prezidentovi Zelenskému sme stratili príjmy 500 miliónov na tranzite plynu, pretože plynovod sa vôbec nevyužíva. A pokiaľ ide o ropu, prijal čisto ideologické rozhodnutie, pretože sa domnieva, že toto je cesta, ako potrestať Slovensko a Maďarsko za suverénne názory, ktoré máme, nielen pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, ale pokiaľ ide aj o iné svetové témy. Jednoducho pýtam sa veľmi opodstatnene lídrov krajín Európskej únie. Dámy a páni v Európskej únii, čo je pre vás dôležitejšie? Vojna na Ukrajine? Záujmy Ukrajiny ako nečlenského štátu Európskej únie? Alebo sú pre vás dôležitejšie záujmy členských štátov Európskej únie? My nechceme nič. My len chceme odoberať ropu, za ktorú je rafinéria pripravená riadne zaplatiť, ropu, na ktorú máme nárok na základe dohôd, ropa, ktorá keby prichádzala cez tento ropovod, úplne inak mení mapu krízovú v Európe, pretože keby sme dnes mali stabilné dodávky ropy cez ropovod, ktorý je zastavený Zelenským a ten ropovod je zjavne nepoškodený, máme satelitné snímky, tak tu dnes takto nestojíme a neriešime problém, že či vôbec ten benzín, tá nafta v nejakom okamihu aj bude. Slovenská verejnosť musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku. A poviem to ešte raz. Slovenská republika musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku za to, že nemáme rovnaký názor na vojnu, ako si on želá. Ale len blázon môže vypnúť družbu. Prepáčte, ja použijem tento výraz. Dnes všetci zisťujeme v Európe, aký to je mimoriadne dôležitý prísun ropy do tohto regiónu. A ja veľmi vítam všetky hlasy, ktoré sa ozývajú, hlasy zdravého rozumu. Poďme rokovať, poďme konečne tú nešťastnú vojnu skončiť a poďme sa vrátiť k štandardným ekonomickým a vzájomne výhodným vzťahom. No, hát azért írjátok már le kommentbe, hogy kinek az érdekét képviseli akár Ursula, vagy Manfred Weber, vagy éppen az Európai Néppárt, vagy éppen a teljes Európai Unió jelenlegi balos vezetése. Jöhetnek a kommentek, és még ki van tüntetve Zelenszky. Uramisten, nagyon durva. Tényleg felháborító. Na, mi megyünk tovább. Ma este 7 órakor a Hír TV-be leszek. Aki teheti, jöjjön, nézze meg. Nem tudom a témát se, nem tudom kik lesznek bent. Azt tudom, hogy este 7 órára a kommentbe bemegyek. 2 hét után újra behívtak, hát élünk a lehetősége. És még mielőtt megkérdeznéd, hogy mennyit fizetnek, semennyit nem fizetnek, ezt fizet nekem, hogy elmegyek és dolgozok, és a saját cégembe dolgozhatok, illetve a családomnak segítek. Ilyen egyszerű. De mindig mindenki magából indul ki. Na, de örülök neki, hogy eljutottunk arra a szintre, hogy egy átlag építőipari munkás behívnak oda, és meghallgatják, vagy éppen a véleményére kíváncsiak. Na, jöhetnek a kommentek, a vélemények, a hozzászólások, és hát tudjátok, nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Hajrá magyarok, sziasztok!